Horváth Rebeka, Megyesi Gábor, Líbe György. Ki hol találkozott a Bowen módszerrel? Hát gyanítom, Gyuri lesz a győztes. Ebben én leszek az első, akinek nyilatkoznia kell. 2001-ben találkoztam a Bowennel Észak-Németországban. Akkoriban 2 éve kerestem már egy továbbtanulási lehetőséget és módszert, hogy merre tovább, mert én 20 évig professzionálisan táncoltam, és valahogy megérett bennem ez a szakmai váltás, és Észak-Németországban találtam rá, egy ilyen nagyon intuitív módon. Miről szólt akkor az a módszer is, meg a hirdetés is? Hát a hirdetés arról szólt, hogy manuálterápiás tanfolyamokhoz további jelentkezőket keresünk, hogy megtarthassuk a tanfolyamot. És téged, mint ez táncos érdekelt? És engem, mint ez táncos érdekelt, mert hogy hát ez most akkor hogy? Tehát ez a Bowen technika, ez életemben nem hallottam róla, engem mindenféle más módszerrel kezeltek, több-kevesebb sikerrel. Gyanítom mozgásszervi problémák. A tánc és az előző egészségügyi problémáim mentén én a táncban nagyon megküzdöttem a saját testemmel, szóval így megismertem, mi az a fájdalom, legalábbis erről az oldaláról. És akkor elmentem, megkérdeztem ezt a nőt, hogy mi ez a Bowen technika, azt mondta, hogy hát ez nagyon jó, meg fantasztikus, és valami többet, hát azt nem tud mondani, mert egyszeri ismerettsége volt vele. Adott egy videót, ilyen fogást, mint a Bowen fogást, és erre szerintem később még visszatérünk. Még életemben nem láttam, ez engem megfogott, kiszámoltam a pénzem, elmentem a tanfolyamra, és azóta ezt csinálom. Rebeka? Én 2017-ben találkoztam először a Bowen technikával, amikor anyukámnak volt egy elég komoly idegbecsípődése, és nagyon sok helyen járt, nem tudtak rajta segíteni, és akkor én győri vagyok, és az egyik győri kollégához került el anyukám, és ott végre volt megoldása a problémájára, és akkor az egész család elkezdett járni, és már akkor mondta anyukám, hogy nekem ez milyen jó lenne ez az egész Bowen dolog. Volt valami hasonló tapasztalata, előélete? Én gyógytornászként végeztem, és én pont akkor voltam az egyetemen első éves, amikor ez történt, és hát akkor így valahogy el is engedtem a fülem mellett ezt az egészet, hogy anya ott többször mondogatta nekem, hogy hát ez milyen jó lenne nekem. És az egyetem utolsó 1,5 évében egy korai fejlesztéssel foglalkozó alapítványnál voltam önkéntes, ahol szintén alkalmazzák a Bowen technikát. Ennek hatására kezdtem el így jobban utána olvasni, és láttam, hogy indult tanfolyam, beiratkoztam, és így az első nap azt éreztem, hogy megtaláltam azt, amit én szeretnék csinálni, és a helyemet. Én előtte végeztem az egyetemmel, és gyakorlatilag onnantól fogva csak a Bowen az, ami vezeti az én utamat így a szakmai irányba. És Gábor? Ugye Gábor sebész, ha jól láttam a honlapon. Igen. Én sebészkedek, most egy szakrendelőbe dolgozom. Előtte dolgoztam 16 évig osztályon, és a Péterfi Sándor utcai kórházban. Én 2021-ben találkoztam a Bowen-et, tehát Bowen szempontjából én vagyok most itt a legfiatalabb. A gyógyítás szempontjából nem feltétlenül, de ebben a megközelítésben viszont fiatalnak érzem magamat ebben a dologban, de egy régóta tudatalatt vágyott összefüggésrendszer az, amivel én találkoztam végül is. Én úgy kerültem kapcsolatba ezzel a dologgal, hogy a teszéket ültettek, Gyuriék, hogy kéne ilyen felvételt csinálni, és valaki engem fölhívott, egy közös ismerősünk, hogy Gábor, rád gondoltunk. Lényeg, hogy ugye nyeretlen 2 évesként oda beültem, a Gyurival előtte beszélgettünk, az, aki összehozott minket, őt is ismerve, rá kellett jöjjek, és tudtam, akin keresztül az ismeretség jött, hogy ez nem lehet rossz dolog. Aztán Gyurival beszélgettünk, és akkor így nyiladozott a szemem, hogy hűha, itt valami olyan dologról van szó, amiről én nem hallottam, de ugyanakkor összefüggéseket kezdett kibontani. Amit esetleg tudtál használni a saját szakmádban is? Így van, egész odáig jutottam ebben a dologban, hogy beiratkoztam aztán a tanfolyamra, és megcsináltam az alapképzést, amiért én nagyon-nagyon hálás vagyok, mert egy olyan összefüggés rendszert kaptam, egy gondolkodásmódot, ami nekünk annak idején, én ugye lassan 30 éve végeztem az egyetemen, ez az összefüggésrendszer hiányzott. Mit mutatott meg ez a módszer? Az összefüggéseket. Bocsánat, hogy ilyen ismétlésbe bocsátkozom, de hogy szemléltessem a dolgot. Anatómia órán, első évben az egyetemen preparálnunk kell, ugye elő kell készíteni ezt, azt, ami emberi tagok. És azt mondják, hogy hát preparált ki ezt az eret, azt az ideget, az izmokat, az inakat, a stb. És ott volt valami, amit le kellett hántani, le kellett szedni. Elnézést a durva hasonlatért, de amikor a háziasszonyok
olyan tisztává dolgozzák a húst. Tehát a hártyát lehúzzák A tulajdonképpen a hártyákat, húsról. azokat a bizonyos pólyákat lehúzzák, és ez nálunk az egyetemen ment a kukába. És a dolog igazán megrendítő volt a számomra az, hogy most a Bowen technika, amiről itt szó van, az ezeken a hártyákon keresztül dolgozik, és éri el azt a hatást, amit mással én nem láttam, nem tudtam még elérni, vagy nem tapasztaltam, nincs tudomásom róla, hogy olyan hatásokat el lehessen érni. Ugye Gyuri mondta, hogy amikor először találkozott vele, akkor nem tudták neki megfogalmazni, hogy mi is ez a módszer. Lassan azért mégiscsak eljutunk ugyanide. Most, hogy ennyi időt tapasztalatával, hogy fogalmaznátok meg, hogy mi a Bowen módszer tulajdonképpen? Hát nézd, a Bowent nagyon sokan egy faszciális technikának írják le, vagy Ugye a fascia az, apostrofálják. amiről az előbb beszélt Gábor. Fascia az gyakorlatilag ezek a pólyák, kötőszövet magyarul, kötőszövethez rengeteg mindent sorolunk, ugye a pólyákat, inakat, ízületi tokokat, csonthártyát, a csontot magát, újabban maga az izom is oda sorolódik, különböző aponeurózisokat, kötőszöveti találkozásokat, felületeket, bőnyéket, tehát hogy nagyon-nagyon-nagyon sokféle fajtája van ugyanannak a mezodermális eredetű anyagnak. Én ezzel nem értek egyet, hogy ez egy kötőszöveti technika, már csak azért is, mert én tanultam más dolgokat is értelemszerűen, mert szerettem volna egy kicsit jobban megérteni a Bowent, és hát azok a faszciális technikák, ahol a faszciának a terelésével foglalkoznak, illetve ennek a külső, hát nevezik ezt testszobrászatnak is, ahogy a testharisnyát a megfelelő irányba, az általuk elképzelt megfelelő irányba terelik, ez nem a Bowen technika, tehát az faszciális technika. A Bowen technika egy sokkal összetettebb dolog ennél, mivel a stimuláción keresztül gyakorlatilag az idegrendszerrel kezd el dolgozni, és az érintésen keresztül egy komplex folyamatot indít be, amely az idegrendszernek, ez egy elcsépelt szó, de az egész testnek az önregenerációs, öngyógyító mechanizmusait indítja be, teszi lehetővé. És ez az egyensúlyozó része szerintem sokkal erősebb. Bár meg kell, hogy jegyezzem, tehát amikor egy Bowen mozdulatot elvégzünk, azért ott egy időben paralel stimulációk keletkeznek. Ez pontosan mit jelent? Tehát több egyszerre? Több egyszerre, igen. De hát ez mindig így van az életben, tehát ahogy itt most vagyunk a stúdióban, itt is egy csomó olyan hatás ér minket, ami nem csak az, hogy egymásra figyelünk most és beszélünk, hanem talán az is, hogy ülünk a széken, talán az is, hogy milyen itt a levegő, egy csomó más érzéklet is ér minket egyszerre. Na most a Bowen mozdulat az egy relatív egyszerűnek látszó mozdulat, egy ilyen gördülő jellegű mozdulat, általában át az izom ínátmeneteken, de mivel hogy ez egy vegyes technika, sokféle más fogásunk is van, amelyek inkább ilyen pontszerű stimulációk, vagy idegi stimulációk direkt. Szóval egy vegyes technikáról van szó. Na most ez a gördülő mozdulat, ez attól érdekes, hogy végül is első körben a faszciával lép kapcsolatba. Viszont a faszcia az bőven el van látva idegvégződésekkel. A bőr el van látva, rengeteg idegvégződésünk van a bőrben, és ez önmagában véve egy hatást. Hasonlítgathatnám ezt nagyon sok mindenhez, csak a Bowenhez azért nem tudom hasonlítani, mert a Bowennek maga a fogás minősége adja azt az elképesztő egyszerű különlegességét, ami eltér más módszerektől. Ez egy különleges, vagy egyszerűen csak erre a módszerre jellemző sajátos érintésmódszer? Ez egyrészt szerintem különleges is, és sajátos is egyszerre. Azért különleges, mert ezt a gördülő mozdulatot, cross fiber, tehát roslefutásokra merőlegesen elhelyezett mozdulatot, ezt nem tapasztaljuk sehol. Ezt nem láttam sehol. Sem masszázsban, manuálterápiákról és egyéb oszteopátiás megközelítésektől sem láttam. Ez egyedi. És mit idéz elő ez a mozdulat? Ez az érdekes, amit előidézt. Úgy kezdeném, hogy a faszciának a kommunikációs nyelve az a piezoelektromos jeláramlás. Tehát bárhol, ahol megnyomjuk a testet, ott a szövetben keletkezik egy piezoelektromos jeláramlás, ami részben független az idegi közvetítő mechanizmusoktól. Tehát azt érzi az ideg, hogy megérintenek, vagy ülök a széken, és van egy nyomásérzet az idegek felől, amit az agyam regisztrál, de van a szövetben is egy külön kommunikációs mechanizmus ezen a piezoelektromos jeláramlás mellett.
Ez az egyik nagyon fontos jel, ami elindul a stimuláció mentén. A másik értelemszerűen az idegrendszer által felvett érzet. A piezoelektromos jel az hangsebességgel fog szétterjedni a szövetben, tehát gyorsabb, mint az idegi jel, és ezt érzi az egész test. Azt gyorsan fejtsük ki, ez pontosan micsoda ez a jel, hogy aki A hallgatja. piezoelektromos Így van. jel, ez egy természeti jelenség, bizonyos anyagokban, folyadékkristályokban, folyadékkristályos vezetőkben nyomás hatására elektromos jel keletkezik. Tehát ugyanezt kiváltjuk akkor a saját A szervezetünkben. kvarcórában Így. ugyanez van. De bennünk is. Bennünk is. És ez a kötőszövetnek a kommunikációs nyelve. Az idegrendszer értelemszerűen a neurális hálózaton, az afferens hálózaton, vagyis az érző idegeken keresztül veszi fel a jelet, és ebben a hatásmechanizmusban, ebben a láncolatban ugye először eléri a gerincvelőt, onnan az agyat, és akkor az agy gyakorlatilag elkezdi feldolgozni ezt a befutó jelet, hogy mi is ez, mihez kezdjem vele. Lesz ebből az egészből egy feedback, egy visszacsatolási mechanizmus, amely végül is oda vezet, hogy az agy újra kalibrálja a kezelt területtel a viszonyát. De ez egyenesen vezet ahhoz, hogy ebből gyógyulás lesz? Tehát, hogy ez a viszony egy egészséges viszony lesz. Ez mindig egy egészséges viszony irányába történik. A gyógyulást egyelőre kihagynám belőle, de az, hogy úgy az idegrendszer, mint az egész ember mindig is a túlélésre törekszik, és mindent annak rendel alá, hogy működésképes maradjon, hogy túléljen, az biztos. És amit ezekből az impulzusokból fel tud használni, az mindig ebbe az irányba tendál. Nagyon gyakori, hogy hát a gyógyulást azt most tényleg kihagynám ebből, de a gyógyulás irányába megy mindig a dolog. Gábor, egészségügyi szemmel láttad valamilyen módon a testet. Igen. Ezen a szemüvegen keresztül mi mindent láttál meg újra, vagy másként? Az összefüggéseket, tehát ahogy egymáshoz kapcsolódnak területek, ahogy egymásra hatást tudnak gyakorolni. Mondjuk azt, hogy az orvostudomány itt az északi féltekén, a nyugati kultúrában, ez egy ilyen analitikus tudomány, szétszed, összerak, picit mechanikus. Itt a funkcionalitás kerül előtérbe, és azon kezdek el gondolkodni, ha egy konkrét problémával találkozom, hogy vajon hol lehet adott esetben ebben a testháló kötőszöveti rostos vázban, hol lehet a hiba, hol lehet esetleg az elakadás, mivel lehet és van összefüggésbe, és hogyan lehet eljutatni abba az állapotba, hogy ez egy öngyógyító folyamatot beindítson. Korábban ez, ha jól sejtem, legtöbbször szikkével történt. Én, mint sebész, eleve kakuktojás vagyok ebbe a sztoriba, mert én bontottam az embert, és adott esetben eltávolítottam belőle hibásan működő alkatrészeket. Hát most ilyen bután nézve mondjuk van egy vakbélgyulladás, tudjuk, hogy azt jó, ha eltávolítjuk azt a féregnyúlványt, mert abból nagy baj lehet. De ha valamiféle probléma van a szervezetben, nem biztos, hogy az alkatrészt kell eltávolítani, tehát ha mondjuk fáj a vállam, hanem meg kéne keresni az okot, vagy meg kéne keresni az utat ahhoz, hogy ez a váll megtalálja a helyét a szervezetben. Újra kalibrálódjon, ahogy ha szabad visszautaljak a Gyuri kifejezésére, és kapcsolódjak bele. Azt tapasztalom, hogy nagyon sokféle hatása lehet egy bóvenfogásnak, ahogy ezt a Gyuri is mondta, és ha az idegi rendszert említette, ő a gerincvelővel kapcsolatos idegi rendszert hangsúlyozta ki, én megemlíteném, hogy mellé tegyük párba a vegetatív idegrendszert, aminek ki tudja, hogy milyen kapcsolata van a központi idegrendszerrel, agy-gerincvelő, de van egy nagyon erős hálózatos eloszlása, szimpatikus és paraszimpatikus idegdúcok és idegek hálózata teljes testben, ami hát már egy kevésbé elképzelhető vagy megérthető irányba tereli el azokat a hatásokat, amik érik a testet egy-egy bóvenfogásnál, vagy egy ilyen bóvenes érintésnél. Se szeri, se száma. Én így mondom, egyszerű sebészként azoknak a hatásoknak, amik érvényesülni tudnak. Tehát helyileg, szöveti szinten is, ahogy a víztér megváltozik, ott a helyi anyagcsere megváltozik, ott a sejtek működése megváltozik, ott a vérellátás megváltozik. Tehát a keringési rendszerre is hat. Így van. Olyan dolgok indulnak be, olyan folyamatok paralel párhuzamosan, különböző sebességgel, különböző időzítéssel a hatás kifejlődését illetőleg, amit
lehet, hogy más technikák meg tudnak esetleg közelíteni, de ennyire pontosan és tudatosan nem feltétlenül. Nekem az a döbbenetes, hogy akiről elnevezték ezt a technikát, nekem olyan, mint Ugye Thomas Bowenről van szó. Igen, Thomas Bowenről van szó. Ő olyan, minthogyha kotta nélkül játszott volna az emberi testen, úgy, hogy abból az emberi testnek egy szép gyógyszimfóniája beindult. Ezt szeretem, ez egy nagyon szép kifejezés. Mi, akik erre nem nagyon vagyunk képesek, legalábbis én nem éreztem magamban még ezt a képességet, annak segítségével jutunk hozzá ehhez a technikához, és ezeknek a hatásoknak a kifejtéséhez, magyarul a páciensen mi is el tudjuk kezdeni pötyögni a szimfóniát. Lehet, hogy nem vagyunk mondjuk zongora virtuózok, egy Kocsis Zoltánok, de Tom Bowen kotta nélküli szimfóniáját volt, aki lekottázza, és a kottából újra és újra játszható. De abból aztán improvizálni is lehet. És a kottától el lehet érni, és improvizálni lehet, amire a Gyuri az alapképzés után kifejezetten föl szokta hívni a figyelmet, hogy most akkor felejtsetek el mindent, és figyeljétek meg, hogyha a fogásokat végeztek a pácienseken, hogyan reagálnak rá, mit éreztek, mit sejtetek meg, és induljatok el intuitív módon egy irányba. Tulajdonképpen hogy néz ki egy kezelés, ha már ennyit beszélünk róla? Rebeka. Egy miből kezelés áll? alapvetően úgy néz ki, ugye megérkezik a kedves kliens a praxisba, már ott az elején megfigyeljük azt, hogy ő hogy érkezik be, hogy kommunikál, hogy veszi le a kabátját, a cipőjét, tehát mindent is figyelünk. Természetesen ezt ő azért annyira nem érzékeli, hogyha ezt jól csináljuk, és felfekszik a kezelőágyra. Van, aki ruhában kezel, van, aki nem ruhában kezel, ez attól is függ, hogy Kinek mennyire érzékeny a tapintása? Így van, egyrészt, másrészt a kliens hogy érzi magát, kényelmesen, ez is egy fontos dolog, bár azért célszerű minél kevesebb anyagon keresztül dolgozni, mert sokkal jobban fogjuk érezni azt, hogy mi történik a szervezetben. És fogásokat csinálunk, és a fogások között nagyon fontos, hogy szünetek vannak, és ettől is nagyon különleges a Bowen technika. Egyrészt a crossfiber mozdulatok, amit a Gyuri is említett, a szünetek. Keresztirányú. Így van, tehát a keresztirányú mozdulatok, illetve a szünetek a másik különlegessége. Én úgy gondolom, hogy ez a kettő ez kéz a kézben jár, és együtt adja a Bowen technikának a különlegességét, lényegét és a hatását. Ezeknek a szüneteknek az a szerepe, hogy egyrészt amit a test kapott ingert, azt fel tudja fogni mindenféle téren, amit itt az előbb a Gyuri és Gábor említettek, tehát minden útvonalon, és erre a választ azt meg tudja adni a szervezet, és ez szépen integrálódni tudjon, be tudjon épülni, tudjon relaxálni a szervezet, és meg tudjanak indulni a folyamatok. Picikét érzékeltessük a hallgatókkal most ezt a helyzetet, tehát, Igen? mert ugye én részt vettem ilyen kezelésen Igen. korábban. Következőről van szó, valaki ott fekszik azon a kezelőasztalon, hozzáérnek úgy és ahogy kell, Így van. majd utána szépen a kezelő kimegy, és ott hagyja 10-15 percre teljesen egyedül. Ettől függ, kezeltet. nem feltétlen 10-15 percre. A szüneteknek a mértéke az alapvetően a szervezetnek, tehát a kezelt szervezetnek az állapotától függ, hogy mennyi időre van szüksége ahhoz, hogy azt az ingert ő megfelelőképpen tudja feldolgozni. Általában ezek ilyen 1,5 perc és 5 perc közötti szünetek, nagyon sokszor ilyen 2 perces szünetek vannak. Akkor én nagyon rossz állapotban lehettem, hogyha 10 percig ott hagytak. Viszont vannak olyan fogások, ami után több szünetet kell tartani, mert mondjuk valami erősebb fogás, vagy olyan képletet szeretnénk befolyásolni, aminek egy erősebb löketre van szüksége, és akkor tényleg nyugalomba hagyjuk a szervezetet, és fogjuk, kimegyünk úgy, ahogy említetted is, fogjuk, kimegyünk a kezelőből, és hagyjuk teljesen csöndben, nyugodtan pihenni a klienst, majd amikor úgy ítéljük meg, hogy letelt ez az idő, amit szerettünk volna várni, nagyon sokszor kérünk egy visszaigazolást, hogy ő most érez-e bármi érzetet, ami maradt a fogás után, hogyha még érez, akkor nagyon sokszor én kiszoktam még továbbra is menni, és megvárom, még az elmúlik. Ha nem, akkor meg megyünk tovább a fogásokkal.
Tehát akkor tulajdonképpen ezek a fajta fogások és a szünetek ismétlődnek egy kezelés alatt 2-szer, 3-szor, 4-szer, ahányszor szükséges. Így van amikor többször, van, amikor kevesebbszer. Meglehetősen sajátosnak. Én Így van, hadd nevezem ezt a kezelési módszert. Mikor megkérdezik, hogy hát de most ennek ez mi, meg mihez hasonlít, és nem tudok olyan módszert mondani, amihez hasonlítható, pedig nagyon-nagyon sok mindent tanulok én is, olvasok, tanulok, tanfolyamokra járok, és mindig oda jutok ki, hogy nagyon-nagyon jó módszerek vannak, nagyon jó szemléletek vannak, de valahogy mindig ott van, hogy beépítem, de a Bowen technika az, amivel oda nyúlok. És talán ettől különleges. A kettő az nagyon összetartozik, az érintés és a szünet? Igen. Én úgy gondolom, hogy mindegyik ugyanannyira fontos. Egyetértek. Itt bólogatnak mindhárman. Egyetértek, abszolút. Visszakötném, azt kérdezted, hogy végül is akkor milyen technika ez a Bowen technika. Most bejártunk egy kört, az az érzésem. Én ezt úgy fogalmaztam meg, hogy a Bowen az egy neuromuszkuláris, vagyis idegi izom, vagy neurofasciális idegkötőszöveti reflex technika. Ez tényleg azon alapul, hogy az érintésen, a fogáson keresztül stimuláljuk úgy a fasciális, mint az idegrendszert, és a test egy reflex válaszként újraértékeli az önmagával való viszonyát. Ez nagyon nehéz kifejezni, mert végül is az embert lemodellezni marha nehéz, tehát eléggé egyedi az ember ebben az értelemben. Én amikor ezzel kezdtem el foglalkozni, akkor a kibernetikában találtam egyébként hozzá közeleső válaszkereséseket, csak hát ugye a kibernetikában gépekkel foglalkoznak, és a gép az nem élőlény, nem ember. De hát azon belül is vannak összefüggések, kapcsolatrendszerek. Abszolút. Hát a komputer ugye megint csak egy gép, és rengeteg kognitív folyamatunkra adott tükörképet, de a testet lemodellezni egy gépben az nem fog működni, mert olyan összetett, olyan komplex, akkora története van már egy megfogant embriónak, hogy azt képtelenség belevinni a gépbe. Nem akarom belemagyarázni, de számomra azért egy meglehetősen különleges, sajátos, egyéni módszerképe alakult ki. Viszont Thomas Bowen sem volt egy olyan nagyon átlagos életútú ember. Hát lehet kapcsolat a kettő között? Hát nézd, nem tudom, Tom Bowen egy borzasztó egyszerű munkás családból származott, ő is egy egyszerű munkásember volt, ha jól emlékszem, ácsnak tanult, mert az édesapja ennek akarta. További tanulmányait és érdeklődési körét nem finanszírozta az apja, mert azt mondta, hogy elég neked egy dolog, fiam, azt tudjad jól, azt csináld jól, és az elég erre az életre. Tehát ez egy egyszerű felfogás volt, viszont Bowennek ugyanilyen egyszerűséggel állt a kezében ez a dolog. És az inspirációi, ugye a vallásos háttér miatt, a nagyon mélyen ülő istenhit miatt nagyon érzékeny volt az emberi szenvedés iránt. És ez oda vezette, hogy neki oda kellett nyúlnia. Tehát ez például egy óriási inspiráció volt számára. Azt tegyük hozzá, ha jól tudom, ő rosszul hallott, tehát neki a tapintás az kifejezetten fontos volt. Igen, tehát elég nehéz hallású volt. Hallott egyébként, lehetett vele beszélgetni, volt neki hallókészüléke, amit egyébként praxis órái alatt, később, amikor már teljes időben vezette a praxisát, gyakorta kivett, hogy ne zavarja őt a sok-sok beszélgetés és beszéd, ami a praxisban történik. Ez segítette a koncentrációját. A másik, ami őt nagyon inspirálta a korai időkben, hogy a felesége nagyon súlyos asztmás volt. És hát ez a 40-es évek Ausztráliájában ezzel nem tudtak mit kezdeni. Úgyhogy Bowen pionír volt ebben a dologban, ő szerette megfogni a dolgok végét, és gyakorlatiasan állt hozzá. De hogy kezdte el? Hát például elkezdett kísérletezni a feleségén, hogy a rekesz környékén, később rekesz néven elhíresült fogások, vagy előzőleg még asztma néven elhíresült fogások, ezek hogy segítenek az ő légzési nehézségein. És akkor elment csak segíteni akart? Egyszerűen csak segíteni akart, igen. És elment a helyi patikushoz, beszéltek dolgokról, hogy ez talán jó lenne a Jesse-nek, kikísérleteztek egy gyógyszert neki, amit aztán két és fél évig szedett a felesége, míg a fogások, kezelések, diéta mentén, amit szintén Bowen kísérletezett ki neki, és később alkalmazta más allergiásoknál, asztmásoknál is, végül is oda vezetett, hogy nem volt több szüksége gyógyszerre. Hogy lett ebből egy gyógyítási rendszer?
Hát így, kísérletezés és folyamatos odafigyelés, önképzés, autodidakta fejlődés mentén. Illetve hát ehhez hozzájárul természetesen Bowennek az a megfoghatatlan tehetsége, hogy egyrészt így a kezeivel elképesztő érzékenyen tudott felvenni információkat, nagyon gyorsan hálózatba tudta rendezni. Nem azt mondom, hogy egy megértésé, mert ugye neki nem volt semmiféle háttérképzettsége, de egyszerűen tudta, hogy hova kell nyúlni. Tehát lekövette ezeket a feszültségi változásokat a testben, és hát ugye ami az ő praxisára jellemző volt, hogy annyira elképesztő megfigyelő képessége volt, hogy az állapot felmérés nála gyakorlatilag abból állt, hogy ránézett. És onnantól kezdve a kezével elkezdett dolgozni, és ez a folyamatos önképzés, ez oda vezetett, hogy egy olyan praxist vezetett, ahol óránként így 12-17 ember tudott megkezelni egy ilyen bő 85%-os sikerkulccsal. Tehát amikor a szünetek voltak, akkor ment a következő. Akkor ment a következő, a szüneteket erre használta föl. Hát ez is intuitív volt nála, de gyakorta visszament a klienshez, és ő nem kérdezte meg, hogy érzed-e még a fogásomat a hátadon, hanem oda tette a kezét, és így érzésre azt mondta, hogy still cooking, ez még mindig fő, és ment a következőhöz. De most ez nagyon sokáig egyedül a saját módszere volt, de nagyon későn kezdett elő, félve mondom, hogy tanítani, mert igazából nem tanított. Hát igazából nem tanított. Igazából olyan embereket vett maga mellé, akikkel egyrészt szakmai kapcsolatban volt, illetve olyanokat, akik véleménye szerint értették az ő munkáját. Nagyon sok ember ment el Tom Bowenhez megnézni azt, hogy mit csinál, és nagyon sok embert utasított el, mondván, hogy egyszerűen nem érted azt, amit csinálok. Hogy terjedt el az Ausztráliában, majd aztán a világon? Igazából ezek a Tom fiai, ahogy ő nevezte őket. Akik megmaradhattak mellette? Akiket megtűrt maga mellett, igen. Ezek között volt 2 oszteopata, 2 kiropraktor, egy masszázsterapeuta, és most így nem tudom, hogy a maradék 2 az éppen mivel foglalkozott, de ők is ebből a szegmensből jöttek. Dolgoznak ők még? Igen, van, aki tanít, van, aki a Melbourne-i orvosi egyetemen tanít, mert ő oszteopata, és ebből a világból jött. A kiropraktor még mindig dolgozik, ő tovább vitte annak idején Tom Bowen praxisát is az oszteopatával. A mi szempontunkból az, hogy a világon elterjedt, azt Oswald Renchnek köszönhetjük, aki elindította a Bowent ezen az úton, és összeszedte azokat a jegyzeteket, amiből máig tanulunk. Ugye az idő az mindig hoz fejlődéseket, változásokat, tehát egy picikét megváltozott, de eredeti jegyzetekből tanulunk, és innen virágzik tovább a módszer. Lehet azt ellenőrizni, hogy ez még Tom Bowen módszere maradjon? Hát ez egy általános egyetértésen alapul lesz, hogy ez az eredeti, mert egyébként a főbb iskolákban talán más szempontok mentén, de ezeket a fogásokat tanítják. Több-kevesebb változtatásokkal, variációkkal. A szüneteket emeltük ki, mint sajátosságot, ennek a módszernek az egyik sajátosságát, de ennek az érintésnek, ha jól tudom, és ahogy éreztem, vagy legalábbis amit velem csináltak, a finomsága és a lágysága is egy meglehetősen sajátos. Azért amikor manuál terápiáról beszélünk, akkor nem azt mondom, hogy erős, de mindenképpen határozott érintésekhez szokhattunk hozzá. Itt viszont éppen, hogy nem. Ennek van konkrét oka? Van, abszolút. Nem mindegy, hogy érünk hozzá egy testhez. És minden test eltérő, mindenkinek egyéni története van, egyéni megjelenése, mindenki egy individuális lény, és még a kezelésen belül is bizonyos fogások megkívánják azt, hogy más módon, más sebességgel, más erővel végezzük el a fogásokat. Tehát ez egy tudatosságot igényel, hogy mikor, mivel szeretnék dolgozni, és hogyan. És ezáltal ez így variálódik egy kezelésen, egy emberen belül is, de ez függ a kortól, ugye, hogy most egy csecsemővel dolgozom, vagy éppen egy felnőtt testépítővel, egy éppen posztoperatív szakaszban lévő, lábadozó, rehabilitációra szoruló emberrel, vagy fölkészítek egy sportolót éppen arra, hogy versenyre fog menni, és sorolhatnám még az átlag embertől, aki ugye más se csinál, mint áll,
leginkább ül, megy, fut a busz után, fekszik. Tehát, hogy így ennyiből áll az élete. Ez mind-mind krónikus problémák, akut problémák, ez mind-mind más hozzáállást igényel. És így változik az érintésnek, a fogásnak a minősége, tulajdonképpen hozzáigazítjuk a kliensünkhöz. Ha szabad egy ilyen egyszerű magyarázatot adni, hogy miért is lehetett más érzés megtapasztalni ezt. Én azt gondolom, hogy a Bowen technikában nagyon fontos az, hogy ne fájjon. Egyébként is általában jó, ha nem fáj. Mert ha valami fáj, nagyon egyszerűen magyarázva, vagy nagyon egyszerűen megközelítve a szimpatikus vegetatív idegrendszeri választ vált ki a szervezettől. A szimpatikotónia, tehát a vészre adott reakció, az pont a fordítottja annak a válasznak, amit szeretnénk kiváltani a szervezettől, vagy a szervezetben a fogások által, mert mi pihenésbe, regenerációba szeretnénk eljuttatni a szervezetet a Bowen fogások segítségével, és nem egy vészreakció, egy menekülési reakcióval, hogy innen most akkor tűnjünk el, hanem az, hogy maradjunk benne ebbe az áldott, pihentető, regeneratív állapotba, adjuk meg a lehetőséget, hagyjuk a szervezetet rekalibrálódni, gyógyulni, mert a szervezet elindítja a saját gyógyulási folyamatait. Meddig tart ez a folyamat? Mikor mondhatja azt a kezelt, hogy oké, most már érzem. Én nem csak azt éreztem, hogy hát éppen hozzám értek valahol valamikor, csuda tudja, mit csináltak, hanem azt érzem, hogy változik. Bármikor. Nyilván a kezelés követően is vannak, és én magamon is megtapasztaltam, és én is ki tudtam váltani hatásokat. Van, amelyiknek több idő, van, amelyiknek kevesebb idő is elég a hatások kiváltásánál. Több kezelés is kell. Így van. Azt akartam mondani, hogy legalább 5 nap jó, ha eltelik 2 Bowen alkalmazás között, de heti rendszerességgel szoktuk a pácienseket fogadni általában. Vannak kivételek, 2 hetente, később fenntartó fogásokra is sor kerülhet, mert nem biztos, hogy megváltoztatja az illető az életvitelét. Magyarul, hogyha valaki nem változtat azokon a hatásokon, amik kiváltották benne a fájdalmakat, a problémát, akkor ezek újra és újra jelentkeznek, újra és újra bele kell nyúlni, vagy segíteni kell a rendszernek, hogy regenerálódjon. És ahogy mondtad, adott esetben valóban lehet, hogy 1 vagy 2 kezelés nem elég, lehet, hogy egy kezelés sorozat 4-5 kezelésre is szükség lehet ahhoz, hogy elérje valakinél azt a változást. De közben magán megfigyelhet egyéb kiegészítő, jótékony mellékhatásokat. Tehát, hogyha valakinek mondjuk fáj a válla, és konkrét eset volt ilyen, hogy elkezdtem kezelgetni, és az illető visszajött a 3. alkalom után, és azt mondja, hogy jó, már nem szédülök. Mondom, tényleg? Mi eddig igen? Mert erről nem beszéltünk. Könnyű megtanulni? Erre a válaszom az, hogy igenis, meg nem is. A fogásokat elsajátítani, én úgy gondolom, hogy nagyon egyszerű. Viszont az, hogy ez a fogás igazán olyan legyen, mint amilyenre szükség van, és az ember folyamatosan tudja felmérni azt, hogy mire van szükség, hogyan kell adaptálni a dolgokat, az idő és tapasztalat. Én nem mondom azt, hogy bonyolult, inkább tényleg az, hogy időre van hozzá szükség, hogy az tényleg egyre precízebb, egyre finomabb legyen, és egyre célzottabban tudjunk dolgozni. Ugye ehhez még szerintem fontos az is, hogy kezdjünk el egy kicsit más szemüvegeket is felvenni. Mert a Bowennek alapvetően, ahogy az oktatás is felépül, van egy szemüvege, hogy erre a problémára ezek és ezek a fogások jók lehetnek. És azokat a fogásokat mi elkezdjük csinálni, megtanuljuk az alapképzés során, és nagyon-nagyon sok nagyon jó eredmény van. És mindig van egy-egy, amikor azt érzem, hogy jó, de nem az igazi, és olyankor kell elővenni a fiókból egy másik szemüveget, és akkor most nézzük meg a hagyományos kínai rendszer szerint. Nézzük meg mondjuk az oszteopát szemmel. Azon belül is ugye nagyon sok szemüveg van, és hogyha ezeket mi elő tudjuk mindig szedni a fiókból, és össze tudjuk rakni, akkor szerintem kimondom azt, hogy szinte bármit meg lehet tenni a szervezettel. Megelőzted a kérdésemet, hogy mire lehet használni, milyen betegségcsoportokra. Ugye Tom Bowen, ha jól tudom, először egyrészt a mozgásszervi problémákra kezdett el kísérletezni, illetve az egyik unokája értelmi fogyatékos volt, ilyen problémákkal küzdött, és neurológiai kísérletezésbe fogott. Az azért nagyon fontos szerintem, hogy a Bowen az nem betegséget, nem problémát kezel, hanem a szervezetben egy egyensúlyi állapotot igyekszünk létrehozni, feszültségi viszonyok
irányokat. De becsatlakoznék hozzád, hogy ugye a fasciákról beszéltünk, ami a rostos hálózat egy feszültségi hálóban rendeződik el funkcionálisan. Tehát ezt ma már ugye a Thomas Myers és más fascia kutatóknak a munkája mentén a tenzegritás néven ismerjük. Ami nagyon fontos számunkra, mert ez a feszültség, egységesség, azt kell, hogy mondjam, hogy ez a létünk. Visszacsatlakozva a Rebekához, mi gyakorlatilag ezeket a feszültségeket szeretnénk közömbösíteni a testben, hogy egy megfelelő feszültségeloszlás mellett a teljes rendszer optimálisabban tudjon működni. Na most, amitől ez az egész dolog érdekes, és azért nem tudom, hogy neuromuszkuláris vagy neurofasciális reflexnek nevezzem ezt a módszert, az az, hogy úgy a fasciális rendszerben, mint az idegrendszerben gyakorlatilag szimultán fejti ki a hatását, és ha arról van szó, hogy az idegrendszerben a stresszt kell csökkenteni, közömbösíteni, akkor a szervezet abba az irányba használja föl a kezelést. Ha a feszültségi hálózatban kell optimalizálni valamit, akkor amit ott tud, megtesz. És annyira egyszerű, valamelyik nap megkérdezte tőlem valaki, hogy számomra mi a legnehezebb abban, hogy elmagyarázzam a Bowen technikát másoknak. És erre csak azt tudom mondani, hogy az egyszerűsége. Hogy borzasztó nehéz elmagyarázni, hogy van olyan dolog, ami ennyire egyszerűen és ennyire komplexen működik. Tehát a mai világban ez a specializált tudat, ami futkorászik mindenfelé, és hát súlykolják belénk azt, hogy speciális kezelést kell a speciális problémádra. Ebben ez az eredeti üzenet nagyon könnyen elveszik, nem, Rebeka? Igen, határozottan, és ugye amit a Gyuri is mondott, hogy igazából a szöveteken keresztül, ahogy hat, vegyük azt, hogy egy szövet fellazul egy fogás hatására. Ott egyrészt lesz egy idegi visszacsatolás, lesz egy keringésjavulás, lesz egy anyagcserefokozódás. Onnantól fogva az a terület úgymond felszabadul a nyomás alól, és tud működni. És ez a szervezet minden részén előfordulhat és megvalósul, és ennek megfelelően, hogyha valakinek neurológiai problémája van, akkor a neurológiai problémájára fog hatni. Ha mozgásszervi problémája van, akkor mozgásszervi problémára fog hatni. Nyilván a mozgásszervi dolgok legkönnyebben mérhető dolgok, meg általában azok nyomnak a legjobban, amivel így a hétköznapokban találkozunk, mert például, ha valaki nem, hogyha a vállas példánál maradunk, valaki nem tudja felemelni a karját, és utána meg kezelés után fel tudja emelni, az egy nagyon könnyen mérhető, nagyon látványos dolog. De hogyha mondjuk neki az emésztése javul, vagy a különböző belszervi funkciók javulnak, az egyrészt lassabban mutatkozik meg általában, másrészt nem annyira könnyen mérhető. Úgyhogy arra, hogy milyen problémákra jó, erre tényleg ez a válasz, hogy nem problémát kezünk, szervezetet kezelünk, egyensúlyba hozunk, és a szervezet majd tudja, hogy ő hogy szeretne működni, és úgy fog működni, ahogy neki az a legjobb. Kell benne hinni? Ez egy jó kérdés. Miben nem kell hinni, inkább megfordítom. Hát de én, ha oda megyek, én várom, hogy segítsen valaki, de azt sem tudom, hogy miben higgyek. Ha most rólam beszélünk, mint páciensről. Tehát nekem kell benne hinni. De feltehetném a túloldalról is ezt a kérdést. Vagy Bízni, hinni, igen, ezek érdekes szinonimái egymásnak. Lehetne etimologizálni most, hogy melyik kifejezés az, amit erre rá lehet húzni, de nagyon fontos, hogy azért megérintünk egy másik embert. Egy picit érdemes elidőzni ezen a momentumon, hogy nyúlunk hozzá. Tehát én mondjuk azt a szomszédomat, aki esetleg éjszaka 2-kor a fürdőkádba zubogtatva engedi a vizet, nem biztos, hogy olyan kedvesen tudnám megkezelni, de a Bowen kezelés alapvetően megköveteli azt, hogy akihez hozzányúl az ember jó szándékkal, segítő szándékkal, egyszerű szóval kifejezett szeretettel érintse meg, és nyúljon hozzá, és személyesen ő hozzá, ahogy ezt már Rebeka is említette, Gyuri is említette, mindenkihez másként. Ez egy nagyon fontos momentum. És ha már kialakul egy ilyen bizalmi kapcsolat a segítséget kérő
és a segítségre fölkért személy között, akkor itt valószínűleg több minden is beindul, mint egyszerűen csak az, hogy gombokat nyomogatok, vagy billentyűzeten, vagy klaviatúrán elkezdek pöntjögni, és akkor lesz belőle valami, vagy szépen szól, vagy nem szól szépen. Itt ebből lennie kell valaminek, hogyha jó szándékkal érintjük meg az illetőt. A bulvár is teli van vele, meg jönnek-mennek adott esetben a közösségi felületeken is ilyen jó tanácsok, hogy hányszor kell egy embert megölelni egy nap. Mert hogy milyen hormonokat, neurohormonokat szabadít föl, és kiderül, hogy ezek létfontosságú dolgok. Hát ez az érintés már ott kezdődik, hogy létfontosságú hormonok felszabadulását tudja előidézni. Csak az érintés, és akkor még nem beszéltünk a bóvánfogásról. Én visszacsatlakoznék itt a hithez, mert az én praxisomban annó nagyon sokat jelentettek nekem azok az emberek, akik szkeptikusak voltak, és nem hittek benne, de nyitottak voltak, mert ugye van egy olyan, aki nem hisz benne, de kíváncsi rá, és akkor jó, nézzük meg, hogy ez micsoda. Ez egy nyitottabb tudattal fogja adni magát a kezeléshez, a folyamathoz. És vannak olyanok, akik eleve zártak, és ott eleve úgy van, hogy érzi az ember, hogy ő biztos, hogy nem fog részt venni ebben a dologban. Mindazonáltal azt hiszem, hogy vannak erről kísérletek, hogy vérvétel előtte, vérvétel utána, és vannak szignifikáns változások a vérben, amik mérhetőek. Függetlenül attól, hogy az illető hisz benne, vagy nem hisz benne. Értelemszerűen ez a kérdés, ez a hit kérdés, ez egy nagyon érdekes topik, mert végül is a tudattal függ össze, a tudatossággal függ össze, ami egyrészt megmagyarázhatatlan, tehát hogy erre nincs igazából tudományos magyarázat, hogy mi a tudat. Nagyon-nagyon érdekes megközelítések és kísérletek vannak ezzel kapcsolatban, de a kérdés özön végén és a kutatások végén mindig marad egy ilyen kis nyúlfarknyi misztérium. És amikor az ember légző gyakorlatokat végez, vagy egy elvonulásra megy, egy kontemplatív gyakorlatot végez, akkor mi történik a tudatában? Ez egy nagyon-nagyon határmesdje azzal kapcsolatban, hogy reagál élethelyzetekre, akár erre a kezelésre, de mindenféleképpen érdemes tudomásul venni és figyelni a klienseinket, hogy ő milyen állapotban jön be. Ugye félelem. Alapvető érzés. És hát ugye a legtöbben, akik betegek, a félelem óriásira nőtt. Nem véletlenül lett beteg, mert valahol ez ott működik benne. Vagy netán esetleg egy traumatizált személlyel dolgozunk. Vagy adott esetben már egy diagnosztizált állapottal van dolgunk. Legyen ez akár egy pszichiátriai diagnózis, vagy egy más orvosi diagnózis, ami úgymond fizikai állapotával van kapcsolatban. Ez egy nagyon érdekes határmesdje, mert nagyon sokszor az van, hogy vagy elpszichologizáljuk a dolgokat, vagy túlságosan mechanikus irányban szeretnénk szemlélni a világot. Ez a két nézet, ez még mindig nem került igazából harmóniába egymással. Tehát még mindig külön a lelki problémámmal elmegyek a pszichológushoz, és külön a testi problémámmal elmegyek az orvoshoz, az ortopédhez, a belgyógyászhoz, etc. Közben a kettő, most már azért ez visszaigazolódott, mert mindenki tudja valamilyen módon, hogy ez az idegrendszeri, neurobiológiai működésemen keresztül szorosan összefügg, de még mindig külön van kezelve és vizsgálva. És a probléma az számomra, hogy nagyon sokszor azt tapasztalom, hogy mindkét megközelítésben, úgy a pszichológiai megközelítésben, mint az orvosi megközelítésben, hogy úgy mondjam a biokémiai megközelítésben, még mindig egy mechanikus gondolkodás uralkodik. És a probléma a Bowennel kapcsolatban az az, hogy ez nem beszél, mint a pszichológus, és nem mechanikusan nyúl hozzá, mint mondjuk egy ortopéd, vagy egy manuálterapeuta. Hányban hoztad át Németországból Magyarországra ezt a módszert? 2008-ban indult el az első képzés Magyarországon, és hát gyakorlatilag én azóta rovom a köreimet itt Németország, egy ideig Lengyelország, mostanában Ausztria, Anglia között. Hogy néz ki a képzés itthon?
Van egy viszonylag rövid idejű 6-7-8 hónapnyi alapképzési időszak. Itt gyakorlatilag megismerkedünk az alapvetésekkel és az alaprepertoárral. Ezt követi egy továbbképzés, ami aztán idő, pénz, energia függvényében évekre húzódik ki. De visszatérve, amit a Rebeka is hangsúlyozott, hogy a gyakorlat fókuszáltsága ennek a dolognak nagyon-nagyon fontos. Tehát föltenni különböző szemüvegeket és rálátni különböző szempontokból a Bowenre, az számomra eszenciális. Tehát elképesztő sokat lehet tanulni mindenféle más irányzatból, és aztán ezt beforgatni, integrálni a Bowenes hozzáállásba, rálátásba. Hát én ebben látom az oktatásnak a lényegét. Mást ad számodra, mint a gyógyítás, az oktatás? Szerintem ugyanaz. Mert egyrészt ugye az oktatáson belül rengetegszer találkozom olyan tanítványokkal, akik a saját gyógyulásuk érdekében jönnek oda. De önmagukat is gyógyíthatják? Azért jön el a tanfolyamra, hogy a tanfolyam keretén belül igazából a saját problémájával szeretne foglalkozni. Ez az egyik része. A másik része, emberekkel dolgozom. Ezek az emberek különböző területekről jönnek, különböző lelki, pszichikai hátterekkel váltani akarnak bizonyos élethelyzetekből. Felnőtt emberek nagyon sokszor traumatizáltak. És gyakorlatilag el kell őket juttatnom A-ból B-be. Igen, itt részletezhetném ugye a magyar oktatási rendszert, hogy itt mi milyen lelkülettel kerülünk ki az oktatási rendszerből, vagy végzünk el egy oktatási rendszert. Volt szerencsém más oktatási rendszerekben is tapasztalatot szerezni, ugye egyrészt Németországban, másrészt pedig az angol száz oktatási rendszerben. Ég és föld a különbség. És én megpróbálom ezeket az embereket egészen odáig elvinni, hogy például egy vizsgától próbáljanak meg nem félni, hanem merjék megmutatni a vizsgán azt, hogy már ezt is tudom. És azt hiszem, hogy ez egy ilyen coaching feladat is egyben, mint oktató, mint instruktor. Az az érzésem, hogy ezek a kapcsolatok, ezek oda-vissza hatnak. Én segítem őt, ő ad nekem tapasztalatot, és ezáltal ez egy oda-visszaható segítség. Ahogy a klienseim. Tehát szeretném így elmondani, hogy én a 24 év gyakorlata alatt én minden kliensemnek mérhetetlenül hálás vagyok, és köszönöm azt a tapasztalatot, amit adtak nekem. Mert azzal én is fejlődtem, és ezt vissza tudtam forgatni mások segítségébe is. Nyilván egy-egy hallgató az kap technikai segítséget és oktatást. Szemléletben mit adtok nekik? Ezt a holisztikus szemléletmódot, hogy az embert nézzék teljes egészében. Nagyon mókás, hogy amikor állapotfelmérést tanulunk, akkor a hallgatókk az öme tigrisként ugrik rá az éppen analizáltnak a hibáira. És amikor azt a feladatot adom nekik, hogy jó, itt áll előttünk Gizi, mondjál 3 jó dolgot róla, akkor borzasztóan meglepődnek, hogy de hát hogy rosszul áll a válla. Igen, de mondjál 3 jó dolgot róla, mert már szerintem egyébként az is alapvetően fantasztikus dolog, hogy ott áll. Hogy meglássuk a dolog lényegét, hogy egy relatív kis felületen a talpán, hasonlítva a teljes testfelülethez, ez az ember ott áll előttünk. És akkor még az, hogy hogyan áll, még onnan is lehet egy csomó pozitívumot kiszedni, és csak utána kezdjük el erre letükrözve nézni azt, hogy magasabban van esetleg a válla. Számotokra a Bowen mit adott? Milyen szemléletet? És hogy formálta az elejétől mostanáig? Kicsit ismétlésbe kell, hogy bocsátkozzak itt, ahogy beszélgettünk ennek során. Talán kiszűrődött az, hogy ha gyakorlatilag nézem, akkor hozzám a páciensek jönnek, egyik a másiknak adja a kilincset, most a szakrendelőbe. Ugye ez így néz ki, kérem a következőt. És sebészként. Most ugye hozzánk nem kell beutaló, ortopédiára, egyebekre pedig kell. Tehát jönnek, itt fáj, ott, a beteg irányítás azt mondja, jó, akkor menjen fel a sebészetre. Följön, elkezdi mondani a történetét, és én próbálok fogást keresni, hogy hogyan tudnék segíteni neki. Hát most adjam neki ezt, adjam neki azt, de hát tudjuk, hogy gyógyszer, tudjuk, hogy csak addig hat, amíg szedi, vagy hat, vagy nem hat. Ha hat, akkor lehet mellékhatás is, való, nem való, a gyógyszerelésével összeegyeztethető, nem egyeztethető, és akkor hát a Bowen az nincs mellékhatása. Kellemes dolog. Tartós változást remélhet tőle. Nem tünetileg kezel adott esetben, hanem módon kezel.
És van, hogy mondjuk 30-40 beteget látok egy rendelésen, hogy ne túlozzak, és abból 3-4 páciensnek, 10%-nak tudom azt mondani, hogy kérem szépen, önnek jót tenne egy bóvenkezelés, vagy egy kúra. Erre és erre a problémára, ismervén azt, hogy látom, hogy önnek azért vannak más gondja is. A te világképedben egymás mellett vagy egymással szemben áll a Bowen módszer, illetve a nyugati orvoslás? Hát egymás mellett. Ezt kell mondani. Mind a két szemléletmódot használni kell tudni, ezért egy kicsit jobban fáj a fejem, kicsit lassabb vagyok, kicsit többet gondolkodom egy páciens fölött, mert hát hiszen valahol a sorsát meghatározom, hogyha azt mondom neki, hogy most erre menjen, arra menjen, ilyen kezelés, olyan gyógyszert. Ezen egy kicsit el szoktam így mélázni, hogy akkor most neki mi legyen a jó, de ezen nem gondolkodom. Próbálom minden csatornán, minden lehallgató készülékemet ráhelyezem az illetőre, és próbálok a végén egy rezümét neki adni, egy összefoglalót, hogy kérem szépen ezt tegye, azt mozogja, stb. És fölfűzöm egy sorra. Rebeka, azon a szemléleten, amit az egészségügyi főiskola vagy egyetem képzése adott, mennyit formált, és mit a Bowen módszer gyakorlása? Én mindig azt mondom, hogy nekem az egyetem egy hihetetlen jó alapot adott. Megtanultam az anatómiát, megtanultam a mozgástant, tanultam reumatológiát, neurológiát, ortopédiát, mindenfélét, amit nekünk meg kellett tanulni, és ez ad egy biztonságérzetet is nekem, hogyha bejön egy páciens, hoz elém egy ambulánslapot, akkor el tudom olvasni, értem, hogy mi van odaírva, tudom azt, hogy mondjuk adott esetben neki mit szabad és mit nem szabad, tudom egy kicsit irányítani, viszont adott egy annyira komplex szemléletet, és egy olyan eszközt a kezembe, amivel bárkinek bármikor tudok segíteni. És én azt szoktam mondani, hogy nincs olyan állapot, amiből ne lehetne kimozdítani valakit egy Bowen kezeléssel. Aztán az, hogy hova jutunk el, az már megint egy másik kérdés, és elég sok összetevős, tehát tényleg, ahogy itt említettük korábban, ott van az életmód, a gondolkodás, a környezet, a minden. De nekem, hogyha így egy mondatba kéne megfogalmazni, hogy mit jelent a Bowen technika, azt nem tudnám, mert annyira egyé vált már az én gondolkodásommal és látásmódommal, hogy nem telik el úgy nap, hogy ne csinálnék megfogást, és teljesen mindegy, hogy én most nyaralok, vagy otthon takarítok, vagy bármit csinálok, jönnek, hogy valami problémája van, vagy csak látom azt, hogy kicsit sántít, máshogy rakja a lábát, jaj, fáj a fejem, azonnal megyek oda, és csinálom automatikusan. Úgyhogy talán azt mondhatom, hogy nekem ez valahol egy életmód is egyben. Sikerélményt senki nem említette. De csak véletlenül remélem. Hát sikerélményből az a helyzet, hogy a Bowen az egy olyan műfaj, ahol annyi sikerélmény van, hogy egy idő után ez lesz az alapszint. Én pont a héten gondolkoztam el ezen, hogy az elején mindig, hogy jaj, ez is megoldódott, az is megoldódott, úristen, mennyire jó. Most is nagyon örülök, és mindenkinek, amikor felkel az ágyról, és azt mondja, hogy a 2 éve fájó könyöke, az most ebben a pillanatban nem fáj, és 2 éve nem volt egy pillanat, amikor ne fájt volna, az nekem egy hihetetlen jó érzés, amikor látom az arcukat, hogy de jó volt ez, és én most már ezt várom magamtól, és ezért így már egyre, nem az, hogy kevésbé lelkesedik az ember, mert ez így nem igaz, de valahogy ez kezd így az alapszinté válni. Gyuri, zárszóként? Nem tudok mit ehhez hozzátenni. Nekem óriási jelentőségű volt az, hogy megtanultam a Bowent, és ezáltal egy teljesen más szemléletet, más világlátást tanulhattam az embereken, a klienseimen keresztül. Nagyon sok sikerélményem volt, és az, amikor valami nem működött, az inkább inspirált, hogy hát akkor ezt hogyan is lehetne megoldani, mert azt mindig éreztem, hogy van rá megoldás. Ez lehet, hogy csak időkérdése, vagy pedig még tanulnom kell valamit hozzá, hogy meglássam azt, hogy kell utána a Bowennel hozzányúlni. Ez engem elindított egy csomó más képzésen, amiket elvégeztem, mert egyszerűen ez egy számomra mindent átfogó módszer.